Sziasztok, én ismét Zenó vagyok, és itt van velünk Shooter is. Sziasztok! Azaz Robi. Na akkor most craftolnom kéne egy baltát. Gratulálok, Szabi. Bálveregetés. Baszkés! Ó, csákányt csináltam. Ismét gratulál magamnak. Mit akartál? Baltát. Ez így sem. Akkor megfogom ezt. És elkezdem. Rávezetem. Mennyivel egyszerűbb, mint amit előbb próbáltam. Nem életileg működni. Alhia vagyok ismét. Visszafele rakom a repeater. Most. Van vasad? Vas. Mindjárt megnézem. 3 kéne. Akkor ezt így elfedem. Ez itt most mi akar? Ezzel vezettem el a redstone-t. Cső milyen baba. Basszus, rossz helyre raktam egyet. És elmondod, hogy megyek innen? Vágjál utat magadnak. De hol legyen az ajtó, akkor lesz itt. Belépett a importáló. Szakács. Akkor mindjárt Szakács, művész nem ér importáló. Immortál benyitni. Na, hozzáadom. Na, Hello. Éppen videót veszünk. Hol? Wooden Craft. Milyen craft? Wooden, ahol fenn vagy te. Hol a ház? Hallgatóan. Ott, ahol eddig. Arra és hol? Ja, oké. Egy lejjebb. Sziasztok. Betuppantam. Itt a legnépvászok én csak égből érkeztem. Jaj, most már eszembe jutott, hol volt Szakács, akit ugye a videó elején említettem, hogy trollkodtunk egy kicsit. Hát... Én soha. Jó van. Tehát Mondjad. Szakács szellőztette a gyepet. Nem igazán, csak... De jó. A félkertet leszelőztetem, aztán a sövénytetét vágtam le. Nem ugyanaz. Jó, akkor És ezt csináltad. Itt tisztelhetek Soter szemében. Robi. Robi vagyok. Milyen Robi? Bazd meg. Ezt hányszor fogod eljátszani? De te nem... Mi a sztoriak? De milyen tényleg milyen Robi az a osztatás az, aki... Igen, az aki. Az a kis valami, az a kis Einstein. Majdnem. Akkor feladom. Az Encsi Robi azt tesek.
Jó, hát akkor nem is. Oh. Jó, inkább hagyjuk. Jó, Mondjuk, hogy ismerem. jó. Nézd, milyen szépen körbe raktam. Gyönyörű. Na hát így nagyon kis otthoni effekte házunk. Jó. Még mindig iszom az a kettő nagyon kedves ismerősünk. Őket nem említettem még név szerint, de... De csével kezdődik és Icska a vége. Jó. Várjál, mit akartam? Baszki, mi? Ja, ajtót. Isten. Diszkó. De ne diszkózzál. Erről a szerverrel kapcsolatban most játszunk. Senki ne jöjjön fel, nagyon szar. Jaj. Én már mondtam, hogy egész jó. Ja, igen, nagyon jó. Szabi, itt mi akar lenni? Szabi, Mondd! itt mi akar lenni? Ajtó. De Oké. Robi, az úgy jó, hogy... Ó, na mindegy, akkor majd oda csinálunk egy lejárót a farmot hozni, vigyázzál. Ó, nagyon pró lett. Mi van? Alvő... Alvás. Ja, Alva. Legalábbis azt akartam. amúgy egész jó lenne. Várj, egy a Robinak. 2 nekem. Szabi, te csinálj magadnak. Felszedtem a Robiét, úgyhogy nem kell. A Robi, gyere. Na jó. Bakke, beakadta. Gyűjtöttem. Na, olvasom. Ne világos. Jaj, de szépen befeküdt valaki. De csinikattyok. Vagyunk. Bam, csiki, bam, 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 csiki, bam, bam. Alvás. Én nem csináltam semmit, én egész jól aludtam. Te szatír, menj már innen. Alvás! Egy csomóan úgyse fognak aludni, úgyhogy vegyük azt, hogy reggel van. Ja. De ne üsd már! Ó. Te, nagyon okos. Ugye, ilyet akartam mondani. Én meg csak egy emeletes ágyat, mert lusta vagyok most így. Hezulálni. Ó, már. Baszki, én hülye mindent. Na, hol van a harmadik ágy? Nálam. Ha-ha-ha. Nincs mit. Várják, kiengedni. Na, akkor add ide egy cím. Harmadik ágyat. Nagyon vagyok. Nem baj, add ide. Hol vagy? Farmon vagy a spannon? Tedd alá. Edek alá. Ha? Mégis csak mindegy. Most vedd fel. Így. Nézd, milyen szép emeletes ágyat csináltam. Jaj, de jó. Vedd feküdni. Ennyi a felső ágy. Ennyi a kezéség. Szabi alul maradt. Kösz. Kiestem a... Csupeid. Azért csak a fejem. Hallod, kiestem és meg fogok halni. Én meg ki vagyok a házból. Én is, és ott beragoltam, mit hallottam. Várj, egy Ki? kicsit ki ezt a darabot. Vagy... Úristen. Mit csináltok? Semmit. De ez az érzésed, még kicsi vagy. Na jó. Na jó. Igazából nem is vagyok már kíváncsi. Ja. Nagyobb lesz, hogy te így beragadt az ágyba. Sajnos beragadtam, és meg fogok halni. Így van ki. Többit meg wooden plankről csinálom. Vagyis deszkából. Olyan csináltad, gyártad? Spongya, Bob, deszka. Hoztad, nem? Hol látod, milyen cuki formot csináltam? Spongya, Bob, Minecraft. Baszki, kinél van tök? Tök jó. Nem, Adsz egyet, légy? adódja. Adójál. Nem is vagyunk adminok, vagyis oké. Hol eldobtam egy izét? De már ide ültetve egy.
Gyerekkel nem ültetni kell. Megcsinálni Rudolfot. Spinocchio, nem baj. Hallod? Hadd tudjam már jobban. Hallod? Nem. Kinek van kajája? Na, nekem van. Nekem is. És aki ad? Vonod? Neked annak, az Nem nem, tudok elneztem. az nem jár neked. Várjál, olyan, aki ad, olyan nincs. Ez külön feeling kell ahhoz, hogy De kapussál. most Várj, itt van nálam egy sapling, odaadjam neked? Nekem van kettő. Kinek kell? Ilyen óriás. Nekem is. Így lerakom. Várjál, szerzett tört, és a ház tetére lerakom. Nem fog kijönni ott a másik. Hallod, felgyújtották a fámat. Hol? katasztrófa. Nézzetek föl. Föl van gyújtva. Jaj. És most a fa tetején búzafarmóban mi lesz? Minden megvan hozzá, kivéve a vízt. Na, sajnos, Jaj, nincs hozzá. Víz, búza. sajnos ennyi fért mai második részünkbe. Örülök Benedek, és sziasztok! Sziasztok. Robi, elköszönni. Hello.